Boldog szülinapot! Beszédek! Oké, jól van, oké. Nem akármilyen pár év volt, azt tuti. De boldog vagyok. És ebben mindegyikütöknek része van. Nincs nálam szerencsésebb. Kívánj valamit. Wade Wilson? Ki kérdezi? Ettől most be kéne tojnom? Nálam bármi belefér, pajtás. De ez most Disney? Mr. Wilson, ön öntudatlan állapotban összecsinálta magát. Magamnál voltam. Ki maga? És miért vagyok itt? Jöjjön velem. Pete. Ön különleges. Lehetőséget kap, hogy hős legyen a hősök között. Idáig érzem, mibe tenyered, Sensei. A maga kis mozi univerzuma örökre meg fog változni. Én vagyok a messiás. Én vagyok a Marvel Jézus. Júliusban! Mindenkinek jár! Segítség! Úristen! A Happy End! Ez a kedvenc részem! Várj! Ne csak állj ott, te majom, add a kezed! Nem, jól vagyok így is. Köszi szépen! Deadpool és Rozsomák. Júliusban a mozikban.